Körülbelül 18 éve ismerkedtünk meg a Schönstatt családmozgalommal. Ez egy katolikus lelkiségi mozgalom. Ennek a lelkiségi mozgalomnak van egy újságja, Oázis, ez a címe. Hiányzott valami olyan tevékenység, ami nem közvetlenül a gyermekekkel kapcsolatos, és mivel nem volt nagyszülői segítség a gyerekek mellett, így nem tudtam volna elhelyezkedni, dolgozni akkor sem, amikor a gyerekek már óvodásak voltak, és ez egy nagyon jó lehetőség is volt nekem, hogy elvállaltam ennek az újságnak a szerkesztését. A Schönstatt családmozgalom itt Magyarországon 25 éve létezik, barátainkon keresztül ismertük meg nem sokkal azután, hogy házasságot kötöttünk, és nagyon nagy segítséget jelentett ez a házassági buktatók elkerüléséhez, ami előbb-utóbb minden pár életében adódik. Nagyon sok házasság tönkre megy, felbomlik, és a problémák gyűrűznek generációról generációra. Nagyon fontosnak tartottuk, hogy minél többeknek tudjunk segíteni. Ez az újság is egy ilyen apostolkodási feladat. A Schönstatt még családnapokat szervez, ahol a család a gyermekekkel együtt vesz részt. Az előadásokat házaspárok tartják többnyire, akik családakadémiát végeztek. Nem szükséges feltétel, hogy hívő legyen valaki, de általában legalább az egyik fél hívő szokott lenni. Szerettük volna, hogyha Óbudavár, ami ennek a lelkiségi mozgalomnak a központja, minden magyar család számára otthonná válna. A kápolna mellett felépítettünk egy házaspárok útját. Ez egy 15 állomásból álló út, egy erdei út mellett vezet, egy 1,5 kilométeres erdei út, ahol a házasság 15 fontos állomása van megjelenítve, ilyen szép fatáblákon. Ezek az állomások a házasság kezdetétől a végigveszik a házas életet. Nagyon sok zarándok jön így Óbudavárra. Van úgy, hogy egy atya vagy egy házaspár vezeti őket végig ezen az úton, de van, hogy kettesben, és hát nagyon sok megtapasztalásunk van, hogy házasságok újra rendeződnek, akik végigjárják az utat, vagy újra egymásra találnak, újra tudnak egy jót beszélgetni egymással. A munkám nagy részét én itthon végzem. Ez nagyon jó lehetőség. Nekem, ahogy mondtam az elején is, tehát akkor is, amikor a gyerekek kicsik voltak, nagyon jó volt, hogy tudtam itthon munkát végezni, és most, hogy nagyobbak, szintén nagyon jó. Mivel a férjem orvos, nagyon nagy teher van rajta, fontos, hogy őt itthon rendezett családi fészek fogadja, és ezért is jó, hogy nekem nem kell munkahelyre elmennem dolgozni. Tehát ez nekem is nagy segítség. Másrészt nagy erőforrás is, mert olyan dolgokkal foglalkozom, ami nekem is jó, ami engem is épít.